A híd felújítása azért tartott 3 évig, mert a megye a közbeszerzés során olyan kivitelezővel kötött szerződést, amely nem tudta a beruházást megfelelően elvégezni. Projektová dokumentácia nebola kompletná, respektíve neobsahovala všetko to, čo mala, čiže aj do verejného obstarávania išli položky, teda len niektoré položky a väčšina týchto položiek jednoducho tam nebola. Medzi tým sme mali dosť výrazné inflácie a koniec koncov sa to skončilo tak, že sme museli celý projekt preprojektovať a následne vysúťažiť nového dodávateľa, ktorý v podstate približne 1 rok rekonštruoval tento most. A lakosoknak főként az okozott problémát, hogy az elején, mikor lezárásra került a híd, komolyabb kerülőt kellett tenni. Ez megnehezítette a Kanyapta-menti régió lakosainak a bejárás Szepsiben, ugyanis Szepsi egy központi kisváros a Budva völgyében. A híd lezárva több mint 3 évig volt, viszont egy jó ideje már egy átmeneti híd került kiépítésre, ami megkönnyebbítette a közlekedést, úgyhogy nem kellett körutat tenni.